Sziasztok srácok, ebből a mai videóban Stumble Guys-ozni fogunk. És ha még nem tetted meg, kérlek szépen iratkozz fel, és lájkold ezt a videót, és oszd meg, de konkrétan pörgesd a lájkot, hogy... pörgesd, nyomogasd a like gombokat, meg a feliratkozást. Meg majd valamikor a Discord szerveremen is, Discord szerveremre, vagy a Discord szerverem, a linket majd valamelyik chatbe bemásolom, vagy valamelyik élőadásba. Picit belaggoltam. Én addig itt tök jól el vagyok. Jó. Szép. Lássuk a többieket. Jó. A csáv az nagyon az elején van. Szép. Akik kiestek, az meg arra inkább nem adok semmit. Gyakoroljanak. Sokat gyakoroljanak. És akkor majd jobbak lesznek. Várom a következő játékokat. A Fortnite az, igen, azt kaptam valamelyik videóm alá. Azt nem biztos, hogy fogom streamelni, vagy felvenni. Mert az kicsit durvább játék, és azért megdolgoztatja a processzort. A lökjél bele te... majom. GG. Szép. Let's go. Ne lökjétek már, na. Engem ugyan nem fogtok ellökni. Aha. Oha. Nyerges a bácsi. Aha. Ezt kijátszom. Figyeld. Azt persze, hogy ne! Előkébene. Szurkolok a többieknek. Ki van legelőbb? Aha. Egy cápa. De ez ma bejött? Ez ma bejött. Most egyelőre én nagyon jól csináltam. Eddig már négyen bejöttek. Még jöjjön kettő, aztán megjöjjön. Az utolsó pálya az ilyen szivatós. Ja, úgyhogy az ilyenkor ilyen nagyon undorító pályázatok vannak. Most szerintem a izés lesz a... Hogy megmondom, hogy melyikre gondoltam. Nem erre gondoltam. Na, amúgy eszembe jutott az is, mert mondom, biztos. De gondoltam, hogy biztos, hogy nem. Ez biztos, hogy nem fogja bedobni. De, bedobta, rohadjon meg. Utálom ezt a pályát. Szívemből utálom. Ajaj! Ó, ez eddig jó.
No! La polícia, no! Arra visszajövök. Ez a cápa úr. Nagyon meleg a pite. Nagyon meleg. No! Nagyon jó. Istenem. Azt a nubot is, bazzeg. Biztos érdekel. Azt oda jó. Fú, hát ennek aztán tudok örülni. Mert ott tényleg jól jött. Nézzük meg az offert. Offert. Azt rohadt, mik vannak itt. Nekem is itt ez a cápa. De nekem jó az. Ennél azt amúgy tök mindegy. Na, srácok, szerinted melyik élik jobban? Ez? Vagy ez? Legyen az. Na, szurkoljatok. Jó! Első vagyok! Let's go! Jó, én most time-ra megyek. Ne esek ki! Ne esek ki! Jó. Jó. Fú, de laggolok. Szerintem ti ezt nem látjátok. Sőt, biztos, hogy nem. Jó, GG. Osztorohat! Itt elakadtam. Első vagyok! Vamos! 42 másodperccel. ...50 feliratkozótól lehet live-olni? Azt hiszem. Ja, úgyhogy please legyen meg az 50 feliratkozó. Most van 12. Ebbe a hónapban legyen meg az 50. Kérlek szépen. Ez miért ugrik? Istenem. Ez gyakori noob. Nem mindegy. Hétvégén megpróbálok
megpróbálok live-olni, de nem biztos, hogy sikerülni fog, mert elméletileg 50 feliratkozótól van live. Mi a szar? De itt hogy a pusztulatba kell felmenni? Aha, megvan. Gyerünk! Let's go! Azt a rohadt, hogy az meg ilyenek várnak rám. Ez is akkor jön ki, mikor itt vagyok. Jó. Nem akartam GG jelet, de ez mi ez a pusztulatpálya? Ne. Jó. Gyerünk már. Very go, very go. Jaj, de szép a hangom! Ugye? Várjál. Itt óvatosan kell! Jaj, hogy még innen is kezdem el. Ó, értem. Minden szart nyomkodok. Tesó, mi ez? De mi a szar, még senki nem jutott be? Nem csodálom, hogy ilyen pusztulatpályán. Jó. Próbáljuk meg még egyszer. Oh! Oh! Most bejutok. Hát ha én innen leesek, én besírok. Még senki nem jutott be. Mi van? Hogy? De mi? Istenem! Igen? Ez eddig jó. Hogy? Persze, hát round over. Aha, lejárt az idő. Miért ilyen pusztulatpályát kell beadni? Hát ennyi. Hát jó van akkor. Nem lettem nyertes. Ilyen fasság, ilyen szarpályát raksz be, akkor mi van? Hülye Stumble. Ó, én ezzel szarra többet nem játszok. Befejeztem már. Komoly. Sziasztok, ennyi volt ez a videó.